Na hát, szia Norbi, üdv itt a Halló, podcastbe. halló mindenki, meg vagyunk, itt vagyunk, szépek vagyunk, gyertya is van. Ha már így érzelmek, meg mit tudom én. Na figyelj, csak hoztam egy csomó kérdést, úgyhogy no izgalom, meg amúgy is arra úgy akartam kezdeni a műsort, hogy hallod, nem alszok mostanában, Ja. és nem értem, hogy miért. Pedig lenne rá lehetőségem, de most tegnap este is még összepakoltam itt a dolgokat, és azon gondolkoztam, hogy már nagyjából minden kész van, már mehetnék aludni, de erre még azért csak megnézem, hogy össze tudom-e hozni a YouTube chatet a Twitch chattel, akkor még belementem egy fél órába végül, 1:45-kor kapcsoltam ki a gépet, tehát nem tudom, hogy mi van velem, olyan, mint hogyha egyébként azt élném meg, mint hogyha ilyen gyerekkori számítógépezési mániám jönne így nem vissza. bírtad kiélni eleget, és most még vissza. De nem, hanem olyan, mint hogyha visszatérne, mint hogyha foglalkozni Igen? kéne még azzal a dologgal, Aha. és én most totál direkt el is mentem nagyon a témától, hogy megmozgassam kiüssem az Figyelj, agytekervényédet. én is rosszul alszok, de én meg úgy vagyok ezzel, hogy nyár van. Télen úgyis depisek leszünk, és sötét lesz korán, és hát, hogy ki kell használni azt, hogy sokáig van világos, meg úgy jó az idő, és akkor így nyitott ablak. Én mondjuk írok, de hogy így én sem bírok leszakadni, 9:30-kor elgondolom, hogy majd elalszak, azt mindig éjfél lesz belőle, mert még valami eszembe. Van az, hogy lefekszem, és akkor oké. És akkor még ezt nem tudod, amikor lefekszel, ezt már múltkor beszéltük, hogy van az alfa állapot, amikor pont még nem alszol, de már nem vagy ébren, na akkor jönnek a legjobb gondolatok, és akkor hogy fölkelek, visszamegyek, bekapcsolom, megint írok egy fél órát, megint lefekszek, és már megint éjfél van, mert már harmadszor kelek föl, mert ezt még le kell írni. És akkor ez már előre menve ennek legközelebb már úgy vagyok, inkább le se fekszek, mert úgyis ez lesz. Ha ilyen van, ez általában hétvége. Egyébként volt olyan velem is, hogy úgy éreztem, hogy ha ezt most nem írom le, nem fog tudni aludni. Igen, meg tudod, hiába van benned a fejedben, én legalábbis ezt tapasztaltam, hogy tudod, hogy mi van, akár le is jegyzetelgeted magadnak, felmondod, de nem vagy abban a flowban másnap reggel, hiába kelsz fel, és le van írva, hogy mit akartál fölírni, és így nagyjából meg is van a váza, de nincs meg az a hangulat, ami este 11-kor volt, hogy akkor az így tudod, hogy így ösztönösen jött volna, hanem most, hogy össze kell matakozni, hogy igen, de hogy milyen szavakat is akartam használni. Ezt tudod, hogy miből van. És egyébként ezt csak azért tudom elmondani, mert megtapasztaltam már, hogy amikor többet gyakoroltam elmecsendet, tehát úgy, hogy többet meditáltam, stb. Az az állapot, az a flow, azt vissza lehet hozni élőbe. Tehát úgy, hogy reggel, ha van idő, de nyilván az a baj, hogy az ember nem szánja rá az időt. Tehát ja, persze. Nekem is megvan azért ezzel a kis harcom még mindig magammal, hogy nem szánjuk rá az időt. Ja, ez nekem is nagyon sokszor. Tudom, hogy mit kéne csinálni, aztán nem csinálom, mert már megyek tovább. Nagyon sok ilyen van, hogy ez a meditáció is, vagy az 5 perc nyugi magadnak, amit így megadsz, hogy akkor most így rákészülsz valamire. Nem, csak mit mész és csinálod, mert... Igen, és a drágám írja, hogy kicsit olyan, mintha lemaradnék valamiről érzés. Tehát nem használod ki azt a kis meditációs időt, mert... Nem, így van. Mert hogy a lemaradom érzés ott dolgozik benne. Abszolút, ez nagyon megvan, igen. Ez a... Tudod, annyiféle dolgot csinálsz, így munka, akármi más saját dolgait, hogy így egy ilyen, mint hogyha egy ilyen számítógép parancssorra lenne a fejedben, ami így nap elején elindul, és akkor ezt így végig kell, hogy futtasd, és akkor addig, amíg az nincs lefutva, addig nem tudsz magadra nyugodtan szánni időt. Én írásnál is nekiállok, de tehát nem lehet úgy nekiállni írni például, hogy most akkor leírom, elkezdek írni, és akkor tudom, hogy mondjuk jön majd valaki. Tehát ha jön majd valaki, akkor inkább megvárom azt a valakit, és utána kezdek el írni, mert engem hagyjanak nyugiba 1-2 órát írni. Na, és ez nagyon ritkán van persze, mert hogy nincs meg az a ráhangolódási idő, már pedig azt úgy nem lehet, hogy leülsz, és akkor nagyon gyorsan, aztán utána elmész, megcsinálod a vacsorát, vagy mit jött a Feri, és akkor engedd be, vagy nem tudom. Tehát erre időt kell szállni, ugyanúgy a meditációra is, vagy a saját magadra szánt időre rá kell hangolódni, és akkor így nehéz sokszor ebbe a rohanó világba, hogy sablonokat is pufogtassak itt korán reggel. Hát igen. Na, még azt akartam mondani, hogy rátérjünk akkor egyből a témákra. Mindenképp, én nem tudom, hogy miről fogunk beszélni, meg vannak a meglepetés kérdések, amiket most hoztam. Nagyon felkészültél, úgyhogy várom, és kíváncsi vagyok, én bármire kész vagyok. De amúgy arra gondoltam, hogy mi lenne, ha először mesélnél
hogy milyen érzelmeid lettek, hogy zene mint érzelem az 50. hip-hop szülinappal kapcsolatban. Igen, itt tegnap rádöbbentem, hogy valójában az első írásos emlék, ami a hip-hop kapcsán jelenleg érvényben van, az a 73. augusztus 11-én Kool Herc által megrajzolt ilyen kézi flyer, úgymond az első flyerek egyike lehetett ez, mert így nagyjából egy ilyen iskolafüzetből kitépett, félbetépett lapra ráírta, hogy akkor lesz. Nem is hip-hop bulinak hívták még, mert nem létezett az a szó, hogy hip-hop, ez később ő meg a Afrika Bambáta kezdte el először, azt hiszem, használni. De minden esetre ez a csávó volt, a Kool Herc volt az, aki először így, tehát az már tudatosan használta a lemezjátszókat úgy, hogy duplázta, stb. Minden lemezből 2 volt neki. Azt hiszem, hogy ő volt az, de ebben nem vagyok biztos, nem akarok hülyeséget mondani, de hogy a Scratch is így született, hogy a fickó otthon a szobába hallgatta a lemezt, és bejött az anyukája, hogy kész a reggel, és így megfogta a lemezt, hogy mi van, és akkor így, ennek jó hangja van. Na, és akkor elkezdte próbálgatni, és akkor utána rájött, hogy a 2 az így, na, és akkor így indult valahogy. És ez 50 évvel ezelőtt, ugye 73. augusztus 11, az én második fiam is akkor született, úgyhogy tegnap ez így összeállt, benne mondom, szuper, nincsenek véletlenek. De nagyon durva amúgy, mert ebből az 50 évből nyilván én egy ilyen 30-at itt Magyarországon úgymond bevállaltam, tehát hogy 93-ban kezdtem el úgy komolyabban foglalkozni a rappel, és akkor alakult meg az első együttes, a Stop in the Name, ami volt ugye ilyen gyóni gyerekekből, 4-5-en összeálltunk, amit a múltkor is beszéltünk, hogy akkor tudatosult bennünk, hogy a városban mások is hallgatnak ilyen fura zenét, és akkor csináljunk egy együttest. Nagyon kezdetleges volt nyilván, de hogy az az energia, amikor beszéltünk, hogy ez így abszolút megvolt, hogy gondolkodás nélkül mentünk, azt csináltuk a rapzenekart, és hát azóta meg eltelt már 30 év pontosan, mert június 6-án 96-ban volt egyébként az első rap buli, amit már szintén beszéltünk, de hogy olyan 93-ban kezdődött el ez itt Dabason, meg így a környéken is, de hát, hogy ez nagyon fura volt, hogy akkor még ezt nem fogadták így el, tehát, hogy nem volt elfogadottsága, nem mentek a rádióba rapzenék, és annak is megvolt a maga varázsa, szépsége, nyilván a kezdetleges gyerekbetegségei miatt ma már úgy tekintek erre, hogy tehát, hogy meg lehet nézni, hogy 30 év alatt mondjuk akár az én szövegírási képességem, vagy mondjuk a zene hova fejlődött, és hogy igen, ez egy jó dolog, meg tök jó, hogy elértük úgymond mondhatni a csúcsot, csak megint az van, hogy túl van pörgetve, átesünk a ló másik oldalára, megnézel egy mai rap, vagy inkább trapnek mondott zenét, vagy ilyen előadót, most ilyen minden falunapokon föllépnek ilyen 20 éves gyerekek, pont ezen gondolkoztam, néztem, lesz most is majd egy ilyen fellépés valamelyiknek itt a Dabason, és akkor így nézem, hogy tényleg ilyen engem így a 17 évesen értem, ugyanezt csináltam, csak hogy május 1-én a színpadra alig engedtek föl a városi rendezvényeken, mert így nagyon fura volt, és most meg már teljesen elfogadott, hogy ezek a ilyen korú gyerekek fölmennek, és nem hogy fölmennek május 1-én délután 4-kor, hanem szombat este 10-kor szuper gázsikért lépnek föl a főtéren. Tehát, hogy ez a különbség 30. És valahol mi teremtettük meg ezt a lehetőséget, csak meg minden műfajjal, ahogy mondani szoktam, a pop mindent fölzabál. Tehát, hogy megint az van, hogy van ez a rap dolog, ami az életem volt 15 évig, nagyon jó volt, most is csinálom, te is tudod, ott voltál egy hónappal ezelőtt a hip-hop, az is egy ilyen legendásnak mondható szerintem most már Dabason ezen a hip-hop bulin, ami volt a paintball pályán, tehát hogy ilyen mérföldköveket rakunk le, de mégis az van, hogy közben párhuzamosan ezzel felhigul az egész széna, és nyilván bármelyikünk otthon egy számítógéppel képes olyan albumokat összerakni, akár mondjuk ez az Azaria, aki a semmiből jött, és egy iszonyat tehetséges csávó, most attól függetlenül, hogy nem annyira az én világom, amit csinál, de az, amit megoldott, az hihetetlen. És tehát, hogy vannak gyöngyszemek, meg vannak a nagyon sok híglé, ami így folyik, mert nyilván ez hozza magával, mert az látja a másik gyerek, hogy hát ennek sikerült, én is csinálok. Csak tudod, kell a tehetség, kell az akarat, kell az elhivatottság, kell a tisztelet, meg az alázat kell legfőképpen, az, amit szoktak sokszor mostanában mondani az ilyen magamfajta öregekre, akik így nem a zsűriben ülnek valamelyik tévéműsorban, és már pedig azért nem, meg 98-ban, meg 2002-ben nem azt az utat választottuk, hanem úgy voltunk vele, hogy maradunk az alapoknál, megőrizzük azokat a hagyományokat, amit a műfaj megkövetel, és nem tehát a nagyobb népszerűség vagy a hírnév érdekében nem vagyunk hajlandóak kompromisszumokra, mert
nincs azzal semmi, tehát ebből a szempontból például a Subbase-nek volt a legjobb. És kaptál amúgy visszajelzéseket a buliról olyan szinten, hogy milyen volt például, most direkt ide akarok beszúrni, hogy milyen volt például, amikor te léptél fel. Tehát konkrétan erre vagyok most így kíváncsi. Pont azt nem sikerült fölvenni egyébként rögzíteni, mert ugye én kezeltem a kamerát is, és minden föllépést felvettem, és valamiért nem indítottam el a gombot, mert már a színpadon voltam fejben, és a végfellépésünk az így lemaradt. Hát ez van, amikor az ember így egy-két másod-harmad magával csinál egy bulit, tehát nincs meg az a technikai személyzet, aki mindent kezel. Nem hívtál amúgy. De amúgy nem lett, semmi gond nem volt, csak elnéztem egy ilyen gombnyomást. A fellépés az érdekes módon, ugye 15 éve nem léptem föl, tavaly decemberben a Dürerben ez a sorozat megszakadt, és akkor ennek az ismétlése volt most ez, és már sokkal rutinosabban ment a dolog, tehát 15 év után, amikor készültünk a Düreres fellépésre, akkor azért gyakorolgattunk, hogy hetente legalább egyszer, hogy akkor hogy is fog ez kinézni, bírjuk a levegővel, tudjuk-e a szövegeket, vannak bizonyos szövegrészek, amiket nagyon könnyű összekeverni a fejedben, ha nem csinálod minden nap. Én mindig csodálkozom ezeket a fiatalokon, de aztán rájuk, hogy én is ezt csináltam. Tehát, hogy bennük van a szöveg, abszolút föl kell félrészegen, ezt nyomja, mert ezt csinálja minden nap, minden héten, és aki nem ezt csinálja, mint mi, azoknak ugye többet kell erre ráhangolódni, és aztán ez így összejött a Dürerre, és azóta már nem telt el olyan sok idő, meg azért ugye a fejünkbe maradt, és tök könnyen ráálltunk a második koncertre. Tehát, hogyha ezt minden héten csinálnám, vagy havonta többször, akkor nem kellene gyakorolnom sem, mert ott van a fejemben a szöveg. Nyilván, tehát, hogy... És jött valami olyan visszajelzés, hogy konkrétan ti mennyire jók voltatok? Hát én úgy vettem észre, hogy a helyiek azért túlnyomó részben jobban ismerték nyilván a zenéinket, meg volt nagyon sok, aki nem helyi volt, hanem vidékről jött, és ők is ismerték, és tök jó volt, hogy így, hát elég nagy lelkesedéssel fogadták. Úgy mert azt vettem észre, hogy mondjuk a kiemelkedőbb most úgy mondom a kiemelkedőbbeket, hogy híresebbek, ismertebbek. Most használjuk, hogy ismertebbek, inkább ezt a szót kerestem, köszi. Tehát, hogy és itt most nem arról van szó, hogy most velük felvetted a versenyt, mert ez rohadtul nem verseny volt. Ja nem, ez egy közösség. De azt mondom, hogy így a közösségben így azt vettem észre, hogy maga az előadási hangulat, vagy színvonal, az annak ellenére, hogy konzisztens volt veletek. Tehát hiába léptek ti föl kevesebbet, egyszerűen hoztátok azt az energiát. Hát jó, azért van ez. Azért persze, mert egyrészt... Meg a közönségből is nagyon sokan ismertek ugye titeket, meg aki oda összegyűlt, tehát tiszta ilyen családi hangulat volt az egész. Abszolút, én nagyon meg is lepődtem, hogy az igen. Egészen. Nem voltunk sokan, de az nagyon jó hangulat volt, annak 100 ember volt ott összesen nagyjából. Minden, szóval azt vettem észre, hogy annyira konzisztens lett így az egész buli, hogy mint hogyha húztatok volna egy vonalat, hogy mindenkivel. Jó, ott a patkány az rávágott egy lapáttal, mert ők amúgy is olyanok. Hát ők alapból 20%-kal őrültebbek. Már ahogy jönnek, mennek úgy magukba simán, normál módba, az is látványos, tehát hogy ez nem úgy működik, hogy akkor ezek tehát nem néznek ki normális embereknek alapból, de amúgy meg azok, tehát hogy de hogy a patkányok az nyilván erősebb volt, de én azt éreztem, hogy a alapkoncepció az sikerült, mert hogy az volt az alapkoncepció, hogy ez egy kifejezetten vidéki jellegű underground buli, tehát nem hívunk olyan nagy neveket, akik nem szóba került Betonhoffi például. Most ezt azért mondom, mert ő az egyetlen azokból a treppes részek, treppes dolgokból, amik, tehát ő benne megvan az alázat. Nem vagyok ennyire ebbe a szcénába, de még a nevét így is ismerem. De ő az, akinek van tartalma a szövegnek, nem feltétlenül jön be minden egyes dala, vagy az előadás módjának bizonyos részei nem kompatibilisek velem, de az alázat megvan benne, és tudja, hogy honnan jött, és ő az, akinek adtam volna teret ilyen szinten, de aztán azt éreztük, hogy ott van egy ilyen váltóvonal, tehát hogy most vagy azt csináljuk, hogy meghívjuk a Betonhoffit, és akkor még ide jön 517 éves kislány is, meg mindenféle ilyen nagyon fiatalok, amivel egyébként nem lett volna gond, mert közben meg ott van az underground része, ami meg úgymond neveli őket, tehát hogy ez a kettő együtt így működik, mert maguktól nem biztos, hogy eljönnek egy ilyen
old schoolnak mondott, régi, mert ők már úgy hívják ezt, hogy régi rap. Hogy jó az, de mi tudod, azért mást hallgattunk, de meghallgatják meg úgy meg vannak bizonyos számok, amik teljesen átjönnek most is, 25 év után hallgatják őket, és ismerik, és az így jó. De alapvetően ők ezt a trap felfogású rappet, ezt a mumble rappet, meg ezeket nyomják, tudod, ez a sok basszus, kevés dob, alig van benne valami, és a szöveg az viszont fontos lenne, Betonhoffinál például az, mert tök jó, de mondjuk a legtöbbnél az van, hogy nem mond semmit, csak így pár sort ismételget, meg majomkodik, meg gyerekeskedik, tök szánalmas, és ezeket így nem bírom elviselni, de hogy megmaradtunk az underground-dal, és ezt tudtuk hozni, és így, mivel a Betonhoffi sem, meg hasonló jellegűek sem kerültek be, így kifejezetten ez a vidéki undergroundnak a nagy ágyúim, és nyilván tudtuk volna még hozni másokat, de azért ott volt egy KBS Beats, aki vidéken egy nagyon-nagyon jó zenekészítő producernek számít, ugye funk is ott volt, a Patkányok, Zsigabá, a pécsi vonalat én mindig nagyon-nagyon tiszteltem, a pécsi-szegedi kolóniákat, ott nagyon komoly underground történések folynak a 90-es évek óta. Hát látjuk, hogy Pécsből is azért kinőttek híresebbek, ugye a 30Y Kispálék, mit tudom én, a Punaniék, Punani is tök jó volt az első két lemeznél, és nem akarok ebbe belemenni, de hogy az igazi pécsi hozzáállás volt, az underground hozzáállás, ami a professzionális szintig el volt víve, és aztán így átléptek egy ilyen hatást. Mi az, ami így utána, mert én megértem azt a részét is, amikor egy ilyen zenekarnak utána változnia kell azért, mert hogy megtartsa azt a szintet. Igen. Ez egy paradoxon, mert azt mondja... Amúgy az, tehát tök durva, hogy ahhoz, hogy önazonos maradhass, változnod kell. Rugalmasnak kell lenned, figyelni azt, hogy mi történik. Na, de ez azért nehéz, mert tudnod kell, hogy azokon a kereteken belül maradsz, ami még te vagy, de igazodsz a változáshoz, de nem úgy, hogy az ő elvárásaik szerint. Tehát nem a divatot követed, nem azt nézed, hogy... Tehát részben azt akarod, hogy többen hallgassanak, de nem ez a fő cél. Azt hiszem, hogy itt keverik ezt össze, hogy ez a növekedés, ez a hülye kapitalista szemlélet, hogy ez a minél nagyobb legyen valami, mert egyre több emberhez eljut, és minél annál több emberhez eljut az én mondani valóm, az tök jó. Csak hogy van egy láthatatlan határvonal, ahol ez így elporlad, és felhigul minden, mert beáramlik az is, aminek nem kellene, és ez történik mondjuk egy Punani Masszívnál is, hogy Sziget, meg Sopron, meg Budapest Park, és mit látunk? Azt látjuk, de akár mondhatnék undergroundabbat még ennél is, például a Káva. Ez iszonyatosan jó tatabányai hip-hop csoport, 4-en voltak. Mi lett belőlük? A Furacsi az egyik legtehetségesebb, tényleg olyan flowja van, hogy top 10-ben benne van Magyarországon, de lehet, hogy top 5-be. Akiről hallottam úgy, hogy nem követem a... Na, és ezek olyan tehetséges gyerekek, és mit csinálnak? Hát popdalokat csinálnak, valljuk be. Tehát a pop mindent fölzabál, ugyanazt a tehetséget átviszik, csak már nem, és nem azt mondom, hogy káromkodjon, vagy vulgáris legyen a szövege, csak legyen benne társadalomkritika. És a pop mindent fölzabál, mindenből azt csinálja, hogy írjál egy love songot írjál, tök mindegy, hogy most miről szól, csak legyen benne valami, ami te meg én, meg a kapcsolat, meg a fiú, lány, és erről szól a popkultúrának a 80-90%-a. És ez a bajom ezzel, mert amúgy meg tök tehetséges gyerekek vesznek el így, vagy hát lesznek híresek, és akkor tök jó, hogy a Budapest Parkba föllépnek. Én nem sajnálom tőlük ezt, csak tudod, én nem tudnám azt megtenni, hogy nem vagyok önazonos. Én mondom, ez nagyon érdekes. Nem lehet. Ez nagyon érdekes gondolatot vetett föl bennem. Mert bennem is volt, meg van is egy csomó olyan dolog, amiben nem engedek, vagy nem engedtem. De inkább talán most már hál' Istennek a múlt idővel tudok így jobban azonosulni benne. Tehát ez nem lehet, hogy valami olyasmi dolog, hogy egyszerűen nem hagyod, hogy szárnyaljon az elméd. És itt, tehát érted, tehát az ember mindig valamihez valamit köt, és ezáltal magának nem enged dolgokat. Most így próbálom hogy elvinni direkt így a témát teljesen más irányba, pont azért, mert így valami feljött bennem ezzel kapcsolatban, hogy nézd meg, hogy igazából most azért, mert ragaszkodsz egy kultúrál, most a hip-hop kultúrához, most tegyük őt egy ilyen kis dobozba. Azért nem kacsintasz ki úgy egy másikra, azért, mert valamit hozzá gondolsz, vagy
vagy úgy gondolod, hogy ebből nem engedhetsz magadnak? Ez, azért fura, mert hogy alapvetően pont én az vagyok, aki teljesen nyitott vagyok minden zenére. Az a lényeg, hogy ne legyen lakossági, talán ez a legjobb szó. Tehát akármi, tehát hogy mindegy, hogy milyen műfaj vagy stílus, én mindent szeretek, csak ne legyen lakossági, miről beszélek, tehát lakodalmas techno, opera, meg ezek a nagyon gicses, tehát ezek az emészhetetlen dolgok. Tehát hallgatok jazzzenét, hallgatok szimfonikus zenét, hallgatok death metalt, hallgatok rappet, technót, raggát, goát, drum and bass, breakbeatet, és még mondok 15-öt, de mindegyiknek az értékes részét próbálom magamévá tenni. És azáltal, hogy én most a rapben kiteljesedtem, bizonyos 15 évig ezt csináltam csak, ugye. Teljesen kiteljesedtem, és már 2000-től elkezdtem járni tilos bulikra, elektronikus zenei rendezvényekre, és bejött a techno, bejött a breakbeat, meg a többi, amiket mondtam az előbb. De ettől még a hip-hopba ugyanaz az önazonos maradtam, nem éreztem azt, hogy mert itt az történik, hogy az ember föladja azt az énjét, amikor az előző emberekről beszélünk, és azt mondja, hogy oké, hajlandó vagyok egy olyan kompromisszumot megkötni, hogy közérthetőbb, könnyedebben fogyasztható lirikát, szöveget teremtek, mert ez több emberhez, ez törvényszerű, több emberhez fog eljutni, le tudják rádiókban is játszani. Animal Cannibals. Az Animal Cannibals az a 90-es évek, amikor beszélgettünk a múltkori témánál, hogy nagyjából abban a korszakban indultak ők is, amikor tehát ez az első sor, a 91-90-es évek, és poénos szöveget, vagy a Subbase-t mondhatnám. Ez a két, ezért tudott betörni nagyon könnyen ők, mert ők már akkor is ilyen kompatibilis szövegeket írtak. Nem azért, mert ezt tudták, hogy ők ebből majd hova jutnak, hanem ők ilyenek voltak, ők akkor önazonosok voltak, és ezzel nincs semmi gond. Tehát ők azt csinálták, amik ők önmaguk voltak, és ez kellett a kellett a piacnak, úgymond, és ők futottak be hamarabb. Vagy a másik oldalon a Gangsta Zolék, aki meg ugye a szanaszőjel tetovált, rocker, rapper. Na most már ezek előtt 4-5 évvel ez létezett, csak nem tudtak befutni. Már léteztek hardcore zenekarok, már létezett az underground rap, amiről beszélgettünk sokat a múltkor. Mi már 91-ben nyomtuk, és csak el kellett jönnie annak az előadónak, Cannibals, Subbase, Cartel, mondjuk ez a mainstreamnek az első sorában, akik megképezték a hidat a nagyon underground és a mainstream között. És senki nem akarta, hogy ez, mert nem jól történt. Tehát itt a más országokban úgy történt Angliában, vagy Franciaországban, Németországban, hogy ez így szervesen szépen épült. Nálunk meg ilyen híd volt, átugrottunk egy csomó mindent. Nem engedtük, hogy a mélyben lévő igazi társadalomkritikus hip-hop tartalom felszínre törjön, mert az nem eladható, mert kicsi a piac, tehát olyat kell ebből kiszednünk, úgy gondolták a kiadók, ami eladható, amiből pénzt lehet csinálni, aztán majd meglátjuk. Ma már simán eladod a káromkodós rappet is, de akkor ezt nem tetted meg, volt egy híd, és kiestünk. Mi az első sorosok, akik ezt megteremtettük, és nem voltunk hajlandóak feladni az önazonosságunkat, mi így kiestünk ebből, és akkor így aki fel volt hajlandó adni, Furacsé, meg az említettek, azok viszont odasodródtak a többihez. Még egy dologot akarok így hozzátenni a bulihoz. Na, hogy lesz folytatása. Ezt már elhatároztuk, már megvannak a nevek is körülbelül. Tehát én egyébként nem vagyok nagy patkány rajongó. Ezt simán elmondom bárkinek, tehát nekik is. De amikor fölmentek, amikor ott voltak, és elkezdték nyomni, amik ők, akkor teljesen lejött, hogy tehát az, amit ott csináltak, az nem jön át egyébként abból, ahogy kijönnek a zenéik, meg lemennek a klipjeik, meg stb. De ami ott történt, hát hát ők élik a hip-hopot. Most egyből kirázott a hideg. Igen, ők olyan, mint funk. Tehát amit ott csináltak, egyszerűen magával ragadó. Ezt a szót tudom rámondani. Mondjuk már el a hallgatóknak, hogy úgy volt, hogy nem lesz patkány fellépés, mert hogy a Patriknak eltört a lába 3 héttel előtte, és hogy ilyen fél megoldás lesz, hogy majd a Zsigabá scratch-el, a Csicsek meg valamit ott makog, meg amit éppen tud, vagy freestyle lesz, vagy a Gabi is beszáll, vagy nem tudom mi lesz,
és 3 nappal az esemény előtt akkor a Patrik bevállalta, hogy akkor ő törött lábbal felül a székre, és akkor majd ott nyomja. Ehhez képest nem széken ült, hanem végig tolt a törött lábbal. Úgyhogy 1 órát. 1 órát. És jó, nem volt ilyen ugrabugra, de hogy azért a csávó törött lábbal, mint amikor kikapcsol az agyad, és ő fölment, és kikapcsolt az agyad, és csinálta. Na, erről beszélsz te, hogy az egy ilyen formula, ami ott lement. És hát figyelj, én úgy gondoltam, hogy jó, nézzük meg a podcast. Én, mint aki még nem volt egy fellépésükön se, stb. De ami energiát ott átadnak. Ez egy tesi óra, nem? Tehát ami ott megy a színpadon egyébként, és kézzel, lábbal mindenfele csinálnak mindent, és közben nyomják a szöveget, ami nem könnyű szöveg, azért tegyük hozzá. Tehát nem egy ilyen igen. kevés szóból álló soros. Tehát igazából itt csak azt akarom átadni, hogy mint nem rajongóként is élvezni tudtam azt, amit művelnek. És ahogy néztem őket, mint teljesen külső szemlélve, néztem őket. De az jött le, hogy a helyükön vannak. Tehát teljesen önazonosak. Mindenki a helyére került, nem? Amúgy jöttek a holciék is, ugye Pápáról, és őket se életünkben nem láttuk, és úgy beolvadtak oda egy fél óra alatt, mint hogyha ez egész egy ilyen tábor, vagy ilyen kis családias kis kemp lett volna, hogy akkor mi ott 60-80-an ott mi ott amúgy ezt csináljuk, és ez így nem volt kérdés, hogy ez működik egyszerre. Volt egy ilyen kohézis, ami így láthatatlanul így összeállt. Igen. És tényleg a DJ-kkel és az Andromédával is, meg a másikkal is, a Funknak a DJ-vel, és így néztem, hogy így, ezek a srácok, mintha itt laknának a szomszéd utcába, és így összejárogatnánk, jamelgetni néha, most is átjöttek, körülbelül ez az érzésem volt. De amúgy tényleg. És akkor az utcából még aki hallotta a zenét, az bejött. Az bejött. Aha. És meg is beszéltük, hogy jövőre úgy lenne, hogy jönne az Androméda, meg az a DJ Getz, a Funknak a DJ-je, meg a Zsigabá, meg még aki akar, és akkor összerakunk egy ilyen 6 lemezjátszós pultot, hogy tudod, 2 keverő, meg 3 lemezjátszó, és akkor így triplába legalább 3-an így akár be is gyakorolhatják előtte, de lenne egy ilyen DJ show, hogy akkor csak scratch, meg az egyik csak az ütemet nyomja, még berakunk egy MPC-t, még odaáll még a KBS, meg a nem tudom, és akkor így ilyen össznépi, nem tudom, félórás jamelés lemezről, meg mindenről, amit össze tudunk egybekötni. Ezen az nem kis tervek. Ja, most egy kicsit lelőttem a poént így előre, de na most már akkor, aki hallgatja a műsort, annak ennyi annak egy kis spoilerezés. Igen. Már ment le kérdés? Mert fölírtál 40 kérdést, azt mondtad, és mondom, szerintem még egy sem ment le. Egy kérdés sem ment le. Figyelj, most azon gondolkozok, hogy egyáltalán tegyek el nem tudom. Figyelj, most pont találtam egy jót, hogy mik a legemlékezetesebb pillanataid így idősebb rapperként eltöltött életedből. Mármint zeneileg gondolom, vagy ilyen. Hát, vagy érzelmileg. De nem, mondjuk az, ami érzelmileg a legdurvábban hatott rád. Hát volt, amikor megjelent ugye az első lemezünk a Gabival 2019-ben, akkor azért ez egy jó érzés volt, hogy mert 5 évig csinálunk egy lemezt, most is már 4 év azóta eltelt, és hát van egy 8 számunk, de még ahhoz, hogy megjelenjen az 5 éves periódusváltás, már megint össze kéne kapnunk magunkat, de nem is ez a lényeg, hogy mi hagyjuk így, hogy jöjjön magától, és akkor nem erőltetjük, de amikor összeállt az a lemez, akkor azért éreztem azt, hogy ez az 5 év munka, az ilyen tök hálásan így tényleg kialakult, és hogy az ott manifestálódott, hogy ott létrejött, megszületett, és az így beleolvad az emberbe, amikor már CD-t a kezedbe fogod, és akkor az már tudod, hogy az ott is bemegy, és akkor leraktál, és az már te vagy, és megint egy picit több lettél, meg nem? Tehát ez gondolom neked is meg, amikor klippet csináltatok, vagy lemezt, hogy igen, és most is dolgoztál rajta, szülted, és aztán megszületett, és az már a tiéd, az már te vagy, azzal több vagy, és akkor azt kell tovább. Ami készült legutoljára az Utamon című szám, az nekem nagyon, az egy iszonyat nagy mérföldkő volt. Na, hát ez érződik is egyébként. És azért, és akkor maradtak úgy nagyjából abba a podcastek is, mert egyszerűen annyira kiürültem. Aha, kiviszi az emberből. Annyira kiürültem, meg, tehát hogy
Igen, amikor befejezek egy könyvet, ezt is mondtam már, azt hiszem múltkor, hogy utána ilyen üresség van, hogy írom 2 évig, vagy 2,5, vagy 3, és akkor most is már a végén vagyok a aktuális könyvemnek, és nagyjából karácsonyra be is fejezem szerintem. Aha. És utána jön az a rész, hogy na, akkor most már életemben nem írok többet semmit, aztán így teljes üresség, és akkor itt telnek el a hónapok, és akkor ilyen fél évnél van az, hogy így jönnek össze a fejedbe a gondolatok, és már megint ezt kéne csinálni. Már megint valahogy ezt ki kell onnan raknod, hogy én már nem akarok könyvet írni, de akkor írok egy novellát, vagy akkor egy dalszöveg, vagy, és akkor így agyalsz, hogy hogyan lehetne ennek a legjobb utat megtalálni. Az utóbbi 10 évben azt választottam, hogy könyvbe írok bele mindent, ami a fejemből ki akar jönni, és akkor így abba. De szerencsére a hip-hop is még ugye működik, és bizonyos formátumokat, bizonyos gondolatokat csak abban tudok megvalósítani, tehát az is olyan, hogy van egy téma, például a legutóbbi dalunk ugye a kabaré volt, de azóta már írtunk egy újat, amit elő is adtunk most itt a bulin, és abból szeretnénk a következő klippet is készíteni. Az nagyon gyorsan lejött, valahogy a Gabi csinált egy iszonyat ütemet, és annyira megfogott mind a kettőnket, hogy tudtuk, hogy még friss az előző klip, de valahogy ezt így akkor még üssük egy kicsit, mert ez most jó lesz, és olyan szerintünk korrekt dal állt össze, de hogy nem volt kérdés, hogy az így ott lesz, és így összeáll. Tehát, hogy azt gondoltam, hogy már nem írtam vagy egy éve szöveget, már csak a könyvemet írom, hogy majd nehéz lesz erre szöveget írni, de nem, leültem este, és így azt a mindent. És amikor ilyen 2 óra múlva azt látod, hogy minden felesleges szó kiesik a képernyőnről, minden mozaik, bocsánat, a helyére kerül, túl sokat mutogatok, akkor azt érzed, hogy na ez az, és megint csak az, hogy megszületett valami, és ezek adnak ilyen érzéseket egyébként, mint az előbb kérdeztél, hogy ilyen büszkeség, meg ilyen hogy na, ezen már nem nincs mit csinálni, ez így kész van. Vagy terveztünk egy dalt Amsterdamba leforgatni, majd jövőre talán sikerül, kijuttunk, és akkor ezt leforgatjuk, azt is így megírtuk előre, ugyanez, hogy klappol, megvan a fejünkben a forgatókönyv, megvan az, hogy mi legyen a szöveg, megvan a zene, és akkor már csak meg kell csinálni, már csak meg kell szülni. Na, például nálam most a következő dalom, ami úgy már nagyjából összeállt, annak például nincs olyan, mint az előző dalnál, hogy látom a klipjét, mert egyszerűen annyira csak egyfajta érzelmet és oldást akar átadni. Aha. Hogy... Hát lehet, hogy majd megjön később az, hogy mi legyen arra a klip. Ja. De általában csak ilyen foszlányok vannak, nem a fejedben, hogy na, van 2-3 ötlet, és de akkor... most az a durva, hogy még az sincs. Tehát, hogyha egy fehér kép lenne az egész végig a klip alatt, még az sem érdekelne. Nem rossz. Fölrakod a dalnak a címét, aztán hogy menjen. Nem, megjön az, meg kell, hogy érkezzen, hogyha nekünk is van egy csomó olyan dalunk, amit szívesen megcsinálnánk, és nem áll össze a fejünkben az, hogy... És figyelj, te is azért írod amúgy a dalt, hogy elkapjon a saját dalottal mondjuk a libabőrözés? Tehát van benned ilyesmi? Nem libabőrözés, hanem azt jó, mindenkinél ez más van. Ezt múltkor is feltettem a Somának is, akivel most az új dalt csináljuk. Én azt érzem, hogy amikor összeáll egy szöveg a képernyőn végre, arra a formátumra úgy, ahogy én akarom, és tényleg érzem, hogy, mert mondtam már sokszor, hogy megtalálják magukat a sorok, a szavak, a helyüket, megtalálják, így bemásznak oda így a 2 sorral arra, és így fölmennek oda rá. És akkor ez meg kijön, mert az nem odavaló, és akkor így összeáll, mint amikor Rubik kockát izél, és akkor összeáll, és akkor már még így fölmondom például, nyomom rá a zenét, és akkor így fölmondom, hogy ez hogy fog szólni majd, hogyha kész lesz. Megpróbálom többféleképpen hangsúlyozva elmondani, hogy lenne jobb, és akkor egy párszor így elgyakorlom, és de akkor már gyakorlatilag már ez már az előszobája az egésznek, mert akkor már megvan a dal, csak fizikailag még nincs meg, de amúgy már megvan. És akkor már ilyenkor az ember alig várja, hogy tényleg meglegyen, és akkor minél hamarabb menjünk oda, mondjuk föl, keverd le valami nagyjából, csak hogy halljam már azt, hogy ez tényleg milyen. Mert amíg más, ahogy te mondod, és hallod belül, meg más, amikor már föl van véve, és akkor hallod a hangszórót. Na, én erre gondolok, hogy például amit most készül zeném, annál is úgy vagyok, hogy van benne egy-két rész, vagy kiállás, vagy pont egy olyan mondandó, és az a zenével annyira összerezeg, hogy
hogy például engem el tud kapni az, hogy kiráz a hideg. És én onnan számítom azt, hogy ha nekem okoz egy ilyet, akkor jó, valakinél nem, de valakinél meg mondjuk egy 10-szer ilyet okoz. Aha. És én onnan számolom magamnak azt, hogy Na, ez már megmozdítja a... Én egyszerűen csak érzem, hogy most már ez az enyém. Tehát engem nem ráz ki így a hideg, vagy nem semmi ilyesmi, csak amikor fölvesszük, Gabi átküldi, hogy akkor tessék, ez lett az eredmény, és akkor először meghallgatod a hangfaladon, akkor egy ilyen büszkeség, vagy egy ilyen valami hasonló, nem tudom. Én azt tudnám erre mondani, magamat kifejezve, hogy na ez az, amit akartam csinálni. Hát igen, ezt akartam csinálni, ez úgy szól, próbálod elképzelni, hogyha majd ezt más meghallgatja, akkor annak hogyan fog átjönni, vagy hogyan fogja ezeket az embereket gondolkodásra késztetni, az a szöveg, amit írtál, át fog menni, és de mindig megvannak azok a frappáns sorok egyébként egy-egy szövegben, amik tudod, hogy azok hatásosak lesznek, mert ez egy ilyen egyedi, amit ott létrehoztál. Tehát, hogy annak van értéke, és nem egy ilyen sablon, hanem na ezt a szófordulatot nem hallottad még mondjuk te se így, vagy nem ebben a formában, és megint csavartál rajta egyet, és akkor ez az emberekben azt okozza, hogy na igen, ez milyen technikás, ez megint csavart még rajta. Például ez nagyon durván átalakult bennem idén, ez a dolog, mert én, szia Bazsi, mert én közben azt raktam a legelső helyre, hogy nekem hasson a saját zeném. Igen. Tehát a mostani zenémben is egyes szám első személyben írok, tehát teljesen magamnak. És a saját programomat írtam bele. Tehát ugyanúgy, mint az Utamonnál is elmeséltem, hogy az teljesen arról szól, hogy egyrészt miről szólt az akkori előtte lévő fél év, de benne van minden olyan szöveg, ami a saját elmémet programozza, hogy az én programom legyen. Tehát mit tudom én, ami most fog jönni, abban például az van, hogy úgy ragyogom. És itt is teljesen magamról írok, és magamnak. Tehát, hogy abszolút nem kifelé próbálom ezt a zenét is elindítani. Hát ez úgy a jó, nem? Egyébként, hogyha az ember magának csinálja, mert elsősorban magadnak kell úgyis megfelelni. És az a durva, hogy ez a zene, ez úgy jött, hogy volt egy probléma, amit nem tudtam túllépni, és úgy gondoltam, hogy akkor túlragyogom azt a problémát. Nem beleakadok, stb. És ebből csináltam egy ilyen 10 perces loopot magamnak, és mostanra meg kialakult belőle egy zene, hogy másokkal is megosszam. Értem. Tehát az a durva, hogy annyira átalakult bennem ez a zenekészítési metódus abból a szempontból, hogy nem akarom megmutatni senkinek az, hogy ez most milyen technikás, hogy milyen... Sőt, azt se érdekel, hogyha valaki azt mondja, hogy szar. Ja, igen, ez benne van. De nem is az benne a lényeg, hogy most valaki azt mondja, hogy szar, hanem de hogy egyszerűen... Nem foglalkozol azzal, hogy... Egyszerűen lepattan, mert tudom, hogy miért csináltam. Na hát ez van nálam is, meg az íráson is ez van nálam is, hogy már évek óta, hogy tehát most nem azt kell mondani, hogy a fióknak írok, vagy hogy nincs értelme, de... Csak abba kapaszkodtam bele, hogy mondtad, hogy elképzeled, hogy hogyan fog más fejébe ezt hangzani. Már ezt se csinálom. Már ezt se csinálom. De én utána képzelem, mikor már kijött, mikor már nem foglalkoztam azzal, hogy ki mit fog mondani, megvan két, utána kezdek el gondolkodni azon, hogy egyébként ez esetleg hogyan jön le másoknak. De addig nem foglalkozok vele. Mert az alkotás folyamatában nem engedett, hogy bele. Abba abszolút nem, az írásnál is. Tehát, hogy nem akarok megfelelni mindenféle szabályoknak, van egy elképzelésem, amit megcsinálok, és utána, amikor az megvalósult, és elégedett vagyok mondjuk, akkor jön az, hogy kitekintesz a világba. Na, akkor ezt, ha most én nem én volnék, hanem most kapcsoljuk ki a fejemet, akkor nem egy X ember vagyok, én vagyok Béla, akkor Béla ezt, hogyha amikor leülne először meghallgatni, vagy elolvasni, akkor ezt hogyan fogadná. De hát nyilván nem tudom megítélni Bélát, mert én vagyok, nem Béla. És én nem bírom kizárni magamat az egészből, mert hogy én írtam. Ez a becsapós.
Ez az, amit szerintem sokan elcsúsznak ezek a celebek, hogy azt hiszik, hogy amit tényleg nagyon jó, amit csinálnak, és nem megkérdőjelezve sok embernek a tehetségét, de nagyon sokszor azt látni, hogy nem látják a határokat, hanem azt gondolják, hogy mivel van tehetségük is, nagyon sokszor össze is jött sok minden, amit jól csináltak, azáltal már minden, amit csinálnak, az csak jó lehet. Pedig nem így van. A jók is tudnak hibázni, a profik is hibáznak, a Shakespeare se írt mindig jót. A kedvenc íróimnak is vannak szarkönyvei, tehát most hiába a Tarantino is csinált szarfilmet. Nem lehet mindig 100%-on lenni, meg 200%-on, meg nem lehet mindig elcsípni azt a tökéletes flow-t, meg azt a tökéletes mindent, ami amúgy tényleg működik, csak valamikor 10-ből 3-szor mondjuk nem. És ezt nem látják sokan, és azt hiszik, hogy tévedhetetlenek, vagy hogy bármi, amithez hozzányúlnak, bármi, amit ők kitalálnak, egy dallam, vagy egy sor, vagy egy szöveg, vagy egy írás, ez tökéletes. Nincs olyan tökéletes, mindig van, aki jobban tud írni nálad, vagy jobban tud zenélni, vagy gyorsabban fut, vagy erősebben üt. Igen. Nincs olyan, hogy tökéletes. És ezért örülök annak, hogy egyébként ezeken a dolgokon így sikerült túllépnem. Mert... El kell engedni ezt, hogy te vagy a legjobb, vagy nem akármi, hol állsz, nem kell. A saját szintedet kell mindig egy picit túllépni, vagy azt hozni legalább, hogy tudod, hogy mi az, amit te igen, és amikor így magadnak csinálod, akkor egyszerűen a külvilág az nem számít bele, mert meg lett a cél, amit el akartál benne érni. Így van. És akkor, ha bárki bármit szól hozzá, te tudod, hogy de te ezt azért raktad bele, vagy például megmutattam édesanyámnak most, ez egy tipikus szerintem olyan példa, ami vagy egy ilyen alkotónál szerintem egy ilyen érdekes kérdés. Hogy a családot hogyan viszonyul hozzá. Igen. Vagy stb. Én már régóta nem mutogatom a dolgaimat otthon, és például mondott rá kritikát, és mondtam neki, hogy ez tök jó, mert hogy pont azt hozta ki belőled, amit akartam, hogy kihozzon. Hát jó, hát akkor ez bevált. Tehát amit mondott kritikát, az benne megakadt. Tehát akkor mit mondott el? Saját magáról mondott el dolgokat, és akkor ezt ő vizsgálhatná igazából pszichológiailag magába. Ja. De érdekes ezt is így vizsgálni, hogy amikor valakiben feljön valami, akkor melyik húrját pengeted meg? Hát mindenki más oldalról közelít meg egy bizonyos problémát is, vagy dolgot. Tehát nem mindig ugyanúgy látjuk nyilván, de én a feleségemnek eleinte megmutogattam azért a kis verseimet, meg a dolgaimat, aztán rájöttem, hogy nem. Mert nyilván egy másik szemszögből nézi, és akkor olyan dolgokra is rávilágít, amit esetleg én nem vettem észre, ez a jó dolog benne, mert csak akkor ehhez is mihez kezdesz ezzel most. Azt, amit ő máshogy lát, azt, amit mit kezdesz? Átalakítod azért, hogy olyan legyen, ami tehát, hogy mihez igazítod? Magadhoz, másokhoz, a közvéleményhez? Ehhez majd mondok valamit. Mert igazából én magamhoz igazítom, és aztán ez az én termékem, ez az én általam összehozott valami, ami lehet, hogy nem passzol másoknak a dolgaival, de legalább egyedi, de legalább tudom, mit akarok, de legalább... Na például az új zenét megmutattam a tanáromnak, igen, ahonnan a tudatosságot tanulom, és adott rá egy kritikát. És először úgy voltam rá, hogy nem foglalkozom vele. Aztán mégis foglalkoztam vele, de miért? Nem, mert a tanárod, és számít a véleménye. Nem. Hát akkor miért? Azért, mert hogy csesztetett a kérdés. Ha nem csesztetett volna, akkor nem lett volna. De miért csesztetett? Azért, mert tudod, hogy igaza van abban, amit leírt? Na, igen. És ez az igazság, ez valóban az igazság, vagy az ő igazsága, a te igazságoda is az, vagy pedig... És végül is azért foglalkoztam ezzel a kérdéssel, mert csesztetett. Ha nem csesztetett volna, nem foglalkoztam volna. Ez biztos így van, de valóban mindegyik, tehát hogy egyik kritika sem csesztetne, vajon? Tehát valószínűleg minden kritika csesztetne, nem? Nem. Ezt már direkt fölmértem. Ennél a projektnél teljesen fölmértem azt, hogy... A pozitív kritika az jól esik, a negatív de nem, a negatívokat is felsorakoztattam. És valamelyiket nem zavart. Igen. Aha, de ami zavart, azon változtattam. Na hát igen, akkor az valószínűleg nem véletlenül zavar, ugye? Oké, ezt elfogadom. Ha nem zavart volna, nem kellett volna vele foglalkozni. De bizonyos emberekben szerintem ez tehát változó az emberekben az, hogy ez mennyi idő alatt reagálódik. Tehát, hogy most egy kritika rögtön felidegesít, és mert tudod, hogy úgy van,
vagy pedig eltelik 2 nap, és utána össze, hogy hát végülis lehet, hogy igaza volt. Itt volt rá időm. Nem, én ezt alapból utasítom, de hát lehet, hogy van ebben valami, és akkor rágod még 3 felől, és akkor... Nem, teljesen megvártam azt az időt, hogy visszajöjjön bennem. Hogy dolgozzon bennem, és azután cselekedtem csak. És azon gondolkozom, hogy én hányszor változtattam meg így valamit, hogy valakinek a hatására, hogy mégse úgy csinál. Biztos, hogy volt ilyen 1-2-szer, de ez nagyon ritka. És tényleg és nem azon számított, hogy ki mondja, aha, hanem az, hogy mit és milyen alátámasztással mondta. Ez fontos, mert hajlamosak vagyunk csak azért valamit megváltoztatni, mert csak az ember miatt, aki mondja, és nem látjuk, hogy egyébként már nem is jelent nekünk annyit egyébként, mint 10 éve, és lehet, hogy már nem is számít annyit a véleménye, mint gondolnánk. Vagy igen, nem tudom, változó, de ettől függ az, hogy hogyan ítéljük meg, gondolom azt, amit mond. Igen. Hogy egy régi ikon, akire mondjuk lehet, hogy 20 éve fölnéztél, most zeneileg mondjuk, vagy ilyesmi, vagy irodalmi szinten, alapból elfogadod, amit ír, pedig már lehet, hogy hülyeség. Sokszor találkozok olyan, most már azért nagy ikonikus írók azért kihaltak, de 1-2 még él, de azok is már ilyen 80-90-es években járnak, és tudod már érezni, hogy már nem írnak olyan jól, mint nyilván 30 évesen, amikor a csúcsregényeiket írták, és te meg így alapból elfogadod, hogy na hát ez a nem tudom, ez a G.M. Coetzee, az ilyen Nobel-díjas afrikai író, hát biztos, hogy megveszed a gondolkodás nélkül, megveszed a regényét, és úgy állsz neki, hogy hát ez nagyon jó lesz. És ugye felénél rádöbbensz, hogy hát nem rossz ez, de úristen, hol van ez a régi fényétől már, és most döbbenek rá egy a regény felénél mondjuk, hogy kikopnak az emberekből a dolgok azért, tehát na, és már nem biztos, hogy olyan jelent egy írószava, vagy egy zenésznek milyen érdekes, szava. hogy bennem visszajön az, hogy ugye, ha nem változik a kultúrájában mondjuk a furacsi, akkor lehet, hogy nem ismeri meg ennyi ember. Biztos, hogy nem, viszont annak a 5000 embernek ott az undergroundban, ő az egyik istene. Ez a kérdés, hogy mit eldöntesz, hogy 5000 embernek vagy az istene, akiknek az igazi istene vagy 2 milliónak vagy a hamis istene, mert nem az vagy igazából, csak azért csinálod, hogy többen szeressenek, vagy több lemezt adja, vagy több pénzed legyen belőle, vagy nyilván minden, ez annyira szépen leképződik ez a popkultúrába így az előadóknál, hogy nagyon tehetséges emberek így évről évre igazodnak az elvárásokhoz, látják, hogy nagyon ügyesen egyébként, most ilyen Majka vagy ilyenek, gondolok, hogy látják, hogy hova kell, nagyon nagy tehetséggel, ráérzéssel vannak, hogy mit kell csinálni, hogyan kell, mit kell mondani, hova kell barátkozni. És én ezeket nem is vetem meg ez miatt, csak hát részben, de hogy mert értem én, mert Magyarország kicsi ország, kicsi a piac, ott kell tudni megélni, ahol tudsz, hogyha neked ez működik, és jól csinálod, akkor csináljad, mert egyébként például Majka nagyon is alkalmas egy műsorvezetőnek, tehát ő arra született, oké, én ezt elismerem. De nekem nem mondják azt, hogy rapper, mikor borsózik a hát, amikor a interjúba, és akkor az Ózdi rapper, milyen rapper, hagyjuk már ezt rapper, a fiamat is megtanítom rappelni fél óra alatt úgy, ahogy ő, tehát most, és nyilván sok munkát belerakott a zenébe, meg a koncert, meg én nem kétlem a munkát, amit belerakott, de az alapokat beszéljük meg, hogy azt a rappet csinálja, amit 90, amikor bement a villába, és akkor még őszintén rapper volt, na akkor arról beszéljünk, hogy akkor az hol van az a Majka. És ez más történet. Tehát itt én az önazonosságot teszem mindig elsősorban, hogy te ki vagy. Te az vagy csak a képernyő, vagy ez nem tudom, a hanyadik állarcod. Ezekről az állarcokról is lehetne még dumálni, hogy ki milyen állarcokat húzgál így föl magára. Ja, lehúzod az állarcot, és alatta van egy másik állat, és az alatt van egy másik állat, és aztán valahol alul ott vagy te. Vannak ilyen emberek, én ismerek egy pár ilyet, így ezért. Nehéz, de most például ezen a hip-hopból én senki nem volt állarc. Mi ezek vagyunk, ezt tudjuk ezen a szinten, lehet, hogy csak 150 embert érdekel, de figyelj, ebbe kurva jók vagyunk, és nem érdekel, hogy csak 150 ember tudott eljönni oda, vagy ez önazonos, meg őszinte, meg nincs benne semmi felszínesség. Itt nagyon, tehát kérdeztél az elején, milyen fogadtatása volt, hát nagyon sokan rám írtak utána, meg már ott is közben, nem tudom, 40 ember jött oda, és ilyen csillogó szemekkel, meg hogy miért nincs ez minden hónapban, és akkor van az, hogy azt érzed, hogy na most akármilyen kevesen vagyunk, vagy akárhogy is, de ez, amit csinálunk, ez teljesen önazonos, és jól működik, és
és őszinte, és lehet, hogy 200 emberről beszélünk, de annak nagyon jó. Egyébként a közösségteremtő ereje van. Egyébként tudod, hogy miért nem voltak még ennél sokkal többen, mondjuk 10-szer annyian? Azért, mert nem akarok mondani, hogy kik mindig rászervezik mindig megvárják, hogy mi milyen bulit csinálunk, és akkor csinálnak egy retro bulit, és elhívják az SM-et, érted, meg ilyenek. Tehát, hogy az se véletlenül nem, volt. És akkor van 30-40 ember, aki egyébként nem tudja, mit csinál a szombat este, nézi, milyen programok vannak Dabason, megnézi, itt van ez a hip-hop, graffitiznek, még életemben kimegyek, megnézem. De nem jön ki, mert este megy a retro buli, ez 40-50 ember, pont az a 40-50 ember hiányzott. Pont nem a dabasiak voltak kint sokan, hanem vidékről, érted, Kalocsáról, román határól, egyébként mit tudom én, honnan jöttek. Azt vettem észre, hogy csak ha az rendszeresen lenne, akkor pont 10-szer annyian lennének az emberek. Hogy miért gondolod ezt? Hogy 10-szer annyian mert teljesen azt veszem észre a világban, hogy mivel az emberek nagy része függőségeken él. Szeretnének erre is ráfüggni. Én értem, csak tudod, mennyi munkával jár egy ilyen bulés. Nem csinálhatom, érted, 2 hetente, vagy 3 hetente. Régen, amikor volt ez a klubunk Jónon, és ugye meséltem, hogy a diszkós éppen csak odaadta nekünk a helyet, mert azt gondolta, hogy itt nem lesz ebből semmi, aztán kitúrt minket a hip-hop klubból, aztán utána egy hónap múlva fölhívott, hogy menjünk vissza, mert nincs ott senki a diszkóba, csináljunk rebulit, megcsináltuk, ott voltak 200-an, és azt minden héten kéne, mondtam, hogy nem lehet hetente, nem lehet 2 hetente, nem, még havonta is csak necces vidéken, főleg nyáron. Mert esküvő van, nyaralás van, mit tudom én, hova mennek az emberek, és mindig pont azok, akik egyébként egész évben csesztetnek, hogy na, mikor csinálsz bulit? Na, mikor lesz a legközelebb? Annyira jó volt az, amikor ott már egyszerre oda tévedt, vagy 2-szer, és akkor rájött, hogy úristen, még megint 20 éves vagyok, vagy 25, és de jó is ez nekem, és miért nem csinálsz havonta? Én csinálok, csak gyertek el mindig 200-an, hogy megérje csinálni, és azt érezzem reggel 5-kor, mikor a WC-be takarítom fel a dzsuvát, hogy megérte csinálni, mert mindig ez van, hogy nem látják az emberek, hogy mennyi munka van ebbe, és most látták nagyon sokan, és oda jöttek, és ezért mondom, hogy ezért éri meg csinálni. Hogy úr, és az alázat, azt mondta, ez volt a fontos szó ott is, hogy úristen, hogy te milyen alázattal kezeled ezt. Hát mondom, figyelj, 30 éve. És mondom, ezért nem ülök a X-Factor színpadán a zsűribe. Na. Vannak még kérdéseid? Figyelj, mindjárt még szerzek itt valami kérdést. Hol az időnk? Mennyi van még? Hogy állunk? Figyelj, egyébként majdnem kész vagyunk a műsorra, úgyhogy szerintem megint sokat dumáltam. Egy kérdésre lesz még itt idő. Mindig ez van. Próbálom. Ide hívsz és beszélek, pedig úgy volt, hogy tudom, miről van szó. Próbálok még egy olyan releváns kérdést föltenni, ami teljesen a címhez tartozik. Okay. Mert figyelj, legutóbb is, amikor a White Ray-vel beszéltem, ott a tudatos álmodásról volt szó, hát a 3/4 műsornak nem arról szól. Nem arról szól. De egyébként azért szeretem ezeket a műsorokat, mert hogy szabadok. Hát figyelj, be lehetne kötni, nincsenek bekockásítva. Ez egy jó kérdés, hogy gondolod-e, hogy a zene tud-e olyan érzelmeket közvetíteni, amit más egyszerűen nem? Abszolút. Akkor túl egyértelmű volt már. Mondok azért még hozzá valamit, 1-2 mondatot, hogy tehát nézd meg, hogy hogy alakult ki a zene, ugye az ősember elkezdte ütögetni ott a köveket, meg a fákat egybe, meg mit tudom én, és hogy rájött arra, hogy a ritmikának van ilyen elrévisztő hatása, meg a hangoknak érzelmi befolyásolása. Abszolút, nem mindegy, milyen zenét, mikor hallgatsz. Legutóbb a Somának is feltettem azt a kérdést, hogy szerinted az instrumentális zenéket, ahol nincs szöveg, azt miért tudják kevesen hallgatni? Mert nekem megvan... Mert arra meg kell érni fejben azt, hogy ki tud kapcsolni, át tudja hangolódni arra, hát nem frekvenciára, de mondjuk így, hogy frekvenciára, arra a hullámra. Én nagyon sok ilyet hallgatok, szerintem ez úgy van, hogy idővel beérik az ember rá, hogy egyre... Én fiatal koromban is jobban szeretem egyébként. Jó, hát akkor mi ilyenek, lehet, hogy a zenészeknek ez amúgy alapvetően, mert aki zenével foglalkozik, ez könnyebben megy. Ezt nem figyeltem meg, de lehet, hogy van egy ilyen. Nekem az a megoldásomra, és kíváncsi vagyok, hogy neked is ez így átkattana, hogy így elmondom, hogy a szöveg nélküli zenéhez kell képzelet. Igen. A szöveges zenéhez nem kell, mert elmondják, hogy miről szól a zene szerintük. Aha.
és az kész, az be van csak csomagolva. ugye hallgatják az emberek nagyon sokan a rádiót így háttérben, így munkánál, mit tudom én, műhelybe, akárhol, és akkor megy a rádió, mennek rajta a zenék. Ugye azok többnyire 90%-ban szöveges zenék. De nem hallják a szöveget, mert csinálják a dolgukat, és megy hátul a rádió, igazából csak azt az egész valamit ott hallják egyszerre, amiben amúgy, ha nem lenne szöveg, nem is biztos, hogy baj lenne. Hú, ez jó megfigyelés. Én nagyon úgy gondolom, hogy ha nincs szöveg, és megy a háttérbe a zene, akkor tényleg észre se veszed, de rajta vagy egy ilyen hullámon, egy ilyen valamin, tehát a fejedben ott van egy ilyen hátsó támasztéka ennek az egésznek, és fontos, hogy milyen hangulatba visz, de hogyha a szövegre kell figyelned, főleg egy rádiónál, érted, jönnek a mindenféle kevésbé, meg kicsit talán elviselhetőbb, de ilyen olyan minőségű, szövegű zenék. Tehát én nem slágereket akarok énekelni munka közben, ha már zene megy, hanem megy hátul egy instrumentális zene, és teszem, és belemélyedek a dolgomba, és az ott támogat engem, és nem a szöveget figyelem, hogyha mondjuk egy rádióban, hogy akkor... Szóval szerintem jobb ebből a szempontból az instrumentális zene, ki tud kapcsolni, rá tudsz hangolódni, mélyebben meg tud érinteni, biciklizés közben, érted, mit drum and bass-t hallgatok, de ilyen likvidet, és akkor így összeolvadsz az úttal, meg így a sebességgel valahogy, és akkor tehát ott nem tudnám elképzelni, hogy rádiót hallgassak biciklizés közben, tudod? Nem. Meg ott... Én egyébként podcastet hallgattam mondjuk vezetés közben. Az más, azt én is szoktam, beszélgetős műsort, mert úgy mész, mit tudom, elmész egy 3 órás útra, vagy elmész akár merre, és akkor közben hallgatod, hogy ők ott megtárgyalnak egy dolgot. Én ezt szeretem, de munka közben is szeretem úgy néha, de akkor nehezebb koncentrálni, mondom, tehát inkább az instrumentális dolgok szerintem. Na ezt én is megfigyeltem, hogy mondjuk benyomok egy munkát, és akkor egy jó hangulatbeli zene, az meg tudja repíteni. Itt arra értem, hogy mondjuk egy félórás munkát 10 perc alatt meg lehet csinálni akkor. Mert hogy egyszerűen kibontja az agyadból a képeket, stb. És akkor hamarabb eljutsz A-ból B-be. Így van, igen. Még azt figyeltem meg, hogy vezetés közben nem szabad viszont drum and bass-t hallgatnom, mert kétszer is volt úgy balesetem, hogy én, tehát a drum and bass az olyan zene, ami nekem bármikor, bárhol, bármilyen minőségben én meg tudok, most is, hogy így mondom, így érzem, hogy jó, mert este megyek egy drum and bass bulira egyébként, mindegy, és így már így benne vagyok félig, és hogy nekem az mind bármikor megmozgat, és a kocsiban nem jó, mert a kocsiban egy ilyen buliba érzem magam közbe szinte, és akkor így mind a 2 balesetem az úgy volt, hogy hát drum and bass-t hallgatom. És akkor megfogadtam a másodiknál, hogy nem, kocsiban nincs ilyen. Kocsiban nyugi zene, vagy tök mindegy, minden nem ezt a félig benne vagy már az éjszakában dolgot hallgass, mert akkor nem figyelsz az útra, vagy nem úgy reagálod le a dolgokat. Na figyelj, ez szerintem egy műsorzárásnak, de várjál, figyelj, ez a zene, mint érzelem, tehát téged kivisz a világban a drum and bass, és érzelmileg elvisz a valóságodból. Abszolút, abszolút. Tehát figyelj, ez így záró gondolatnak szerintem a legesleg komolyabb volt. Mert közben mozogni akarok, tudod, és vezetés közben nem mozog, de a lábad is, meg így minden mozogna, de nem lehet, hát vezetned kell. Ez nem az a zene. Biztos másnak is van ilyen másnál, bármit lehet hallgatni kocsiba, de drum and bass ne hallgassatok, mert neki mentek egy fának. Túl gyorsan, vagy túl begerjedtek, és nem figyeltek rendesen. Na, hát Norbi, figyelj, amúgy nagyon megint úgy elrepítettük ezt az 1 órát, hogy... Nagyon, nagyon kemény. Hogy igazából 2 percünk marad benne, de szerintem ez mint zene, mint érzelem, így záró gondolatnak szerintem iszonyat jó, hogy figyeljetek oda, hogy vezetés közben miket hallgattok. Mert... De úgy tényleg így van, mert hogy ugye hosszú útra mész, hogy akkor mit teszel be. Most mi is majd megyünk nyaralni gyerekekkel, most érted? 5 férjét hallgatnánk, a feleségem az megőrülne, hát nem vagy valami durvábbat kéne, vagy hip-hopot, gyerekek viszont az bírják. Most összeraktam egy ilyen utazós CD-t, hogy akkor mindenkinek jó legyen, és akkor ilyen kompatibilis zenéket, amiket még én sem túl nyálasnak tartok, ők viszont nem túl erősnek, és akkor a 2 együtt valahol talán találkozik majd. Aha. Na hát srácok, köszi szépen, aki itt volt az élőben. Köszönjük, hogy néztetek, sziasztok. Köszi, Bazsi. Milyen sokan írtak, várjál. Ja. Úgyhogy srácok, jövő héten is szerintem lesz podcast. Lehet, hogy még jövök, nem tudom, így szívesen beszélgetek vele. Amit mindig el szoktam felejteni, de mostanában nem, hogy
a közösségi médiákon lökjétek be mindenhol a kis harangot, meg a csengőt, meg a mit tudom én milyen sztorikat, mert az nagyon fontos, hogy itt tudjatok lenni élőben is akár, mert ez a műsor is élő volt, bármennyire is hihetetlen, és nem volt előre szerkesztve. Srácok, köszi szépen, hogy itt voltatok, szerintem jövő héten jövünk újabb adással,